Számítástechnikával úgy találkoztam először, hogy 1984-ben indult a tévében egy sorozat, TV Basic néven, és hát engem mindig is érdekeltek az technikai újdonságok. A Delta volt az egyik kedvenc műsorom, és nyilván ezt a műsort is megnéztem annak idején, és ez annyival magával ragadott, hogy szinte ott ültem a tévé előtt, és csak írtam a szavakat. És úgy emlékszem, hogy hetente volt egy adás, és amikor az egyik adásnak vége lett, akkor már rögtön azt vártam, hogy mikor jön a következő hét, és ültem mindig a tévé előtt egy kis papírral, és jegyzeteltem mindenféle információkat. Hát nyilván akkor számítógépen még nem volt, de nagyon érdekelt a téma, és rövidesen el is döntöttem, hogy hát akkor 12 éves voltam, és akkor el is döntöttem, hogy én biztos, hogy számítógépekkel szeretnék foglalkozni ugye az életemben. Biztos, hogy ez lesz a munkám. És hát ugye nagyon érdekes volt, de mivel nem volt számítógépem, ezért igazából csak ilyen elméleti síkon tudtam ezt gyakorolni, szóval papíron tudtam már írni programokat, de igazából nem volt mit kipróbálni. És hát természetes ezután, hogy ugye 12 éves gyerekként, hát mit tudok csinálni, a szüleim fülét elkezdtem rágni, hogy hát én is szeretnék egy számítógépet. Hát akkor ez azért nem volt olyan egyszerű dolog. De 84-ben, ha visszagondolunk, nem is tudom, hogy egyáltalán lehetett hivatalosan számítógépet vásárolni. Nem tudom, hogy mikor indult be a hivatalos programozás, de szerintem hát abban az időben, hogy inkább később. És nem volt az, mint most, hogy bemegyek a sarki boltba, és akkor összeállítok magamnak egy PC-t, és hazaviszem. Hanem hát ezt nem is tudom, hogy szerintem ha jól emlékszem, a legtöbben, igazából nem is volt otthon a legtöbb családban számítógép, a környékünkön talán senkinek se volt, és egy pár évvel később kezdődött az, amikor ugye magyarok megindultak Bécs felé, és akkor onnan bevásárlóutakon keresztül hozták maguknak haza a különféle technikai felszereléseket, köztük a számítógépeket is, de hát ez már évekkel később volt igazából. Szóval Magyarországon beszerzni számítógépet egyrészt azért volt lehetetlen, mert nem lehetett kapni, másik meg, ha esetleg kapni is lehetett valahol, akkor olyan drága volt, hogy egy átlagembernek gyakorlatilag megfizethetetlen volt. És hát ugye ezzel a vágyammal én egy darabig egyedül voltam, hogy szerettem volna, de hát igazából nem jutottam hozzá. És akkor 1985 őszén adódott egy olyan lehetőség, hogy a szüleim ki tudtak menni Bécsbe egy ilyen buszos kirándulásra, az idézőjelben, és összeszedték ugye az összes megtakarított kis pénzüket, és amikor elindultak, én azzal búcsúztam el tőlük, hogy bármilyen számítógépet, akár egy 1 kilobájtos ZX81-et is, de számítógéppel jöjjenek haza. És akkor este későn hazaértek, és akkor nyitják ki a csomagot, és hát azt a csodát, ami akkor történt, azt a mai napig nem felejtem el. Egy 48 kilobájtos ZX spektrumot hoztak, az volt az első számítógépem, és hát mire hazaértek addigra, ugye nekem már papíron egy csomó programom készen volt, mert egész nap azokat írogattam, hogy mire hazaérek a számítógéppel, legyen mit kipróbálni. És akkor el is kezdtem bepötyögni a billentyűzeten ezeket, és hát ez egy hatalmas nagy élmény volt, hogy amit én megcsináltam, kitaláltam, és utána bepötyögtem, akkor az úgy elkezdett működni. Szóval az egy akkora sikerélményt adott, ami egy hatalmas motiváció volt ahhoz, hogy ezt a tudásomat gyarapítsam, és egyre bonyolultabb, egyre komolyabb dolgokat csináljak. Ugye ez a TV Basic sorozat volt, ami elindított ezen az úton, hogy ez keltette fel az érdeklődésemet, és a TV Basicnek volt egy olyan része, ami a játékprogramokról szólt. És ott az adásba bevágtak képeket különböző játékprogramokról, hogy azok hogy működnek. Ennek akkor fekete-fehér tévénk volt, és hát ugye a színes adásban én csak hogy el tudtam képzelni, hogy a színesbe, meg a hanggal, hogy az milyen fantasztikus látvány, meg hogy egybe ez az élmény, hogy az hogy néz ki. Hát igazából mégis hasonló volt, mint egy rajzfilm, de az volt a hatalmas nagy különbség, hogy ugye egy rajzfilmet te egy passzív nézőnként élsz át, addig ebbe a játékba aktívan beavatkozhatsz. Ez az interaktivitás, ami egy hatalmas ugrás volt ahhoz képest, ami előtte volt. És ez volt az, ami engem nagyon megfogott. A másik meg az, hogy hát az emberiségnek ez egy hatalmas nagy találmány a számítógép, mert eddig előtte olyan gépeket építettek, amik egy-egy meghatározott feladatra voltak jók. A számítógép az viszont egy olyan gép, ami gyakorlatilag a fantáziát szabja meg a határait, hogy miket tudsz vele létrehozni, vagy miket tudsz vele csinálni.
Szóval egyrészt az a látvány, meg az a dolog, hogy ez egy interaktív, ez az, ami nagyon megfogott, meg az a szabadság, hogy gyakorlatilag amit csak elbírsz képzelni, azt meg tudsz elvalósítani. Ez volt az, ami ennyire megfogott, hogy hát én nem is tudom, semmi más olyan dolog nem volt a világon, ami ennél jobban érdekelt volna. Ugye először Basicbe írtam programokat, de annak nagyon hamar így megtapasztaltam a határait. Ugye először, amikor megkaptuk a számítógépet, akkor hát a saját Basic programját kipróbáltam rajta, és egy idő után ismerősökön keresztül valahonnan kaptunk hozzá játékokat is. És akkor azokkal elkezdtünk játszani. Hát akkor abban az időben elég sokat játszottam, de nagyon hamar ezeket a játékokat én meguntam, és sokkal inkább elkezdett érdekelni az, hogy valami hasonlót én is csináljak. És ugye a Basicnek az megvannak a maga korlátai, és ezek nagyon hamar előjöttek. Szóval olyan játékot, amivel akkor mi játszottunk, olyat Basicben gyakorlatilag nem lehetett megcsinálni, mert sebesség nem volt elég, nem lehetett olyan részletes grafikát kirajzolni a képernyőre, és nagyon hamar előjött az igény, hogy valami más módszerrel kell, abban a számítógépből kihozható volt az a tudás, csak éppen nem Basic-kel, hanem valahogy másra, és akkor egy következő logikus lépés volt, hogy akkor gépi kódban elkezdek programozni. Hát a lépésnek logikus volt, csak ugye jöttek a korlátok, hogy na most a Basic-et ugye azt úgy be lehetett írni, hogy beírtam a billentyűzetet, a spektrumon ugye úgy van, hogy lenyomsz egy billentyűt, és akkor az beír egy kulcsszót, és utána lehet írni a paramétereket. Na de amikor ott volt egy újságban láttam egy példaprogramot Assembly-be, ugye az Assembly utasításokat, hát ezt most hogy írjuk be? Gyakorlatilag megállt a tudományom, mert egyszerűen nem is bírtam begépelni azokat a forráslistákat. És akkor hetek, hónapok elteltek, mire valami ilyen információ morzsákból össze tudtam rakni azt, hogy hogyan is kell ezt begépelni. És akkor elkezdtem gépi kódban programozni. Hát rögtön egy nagy fába vágtam a fejszímet, akkor csinálok egy játékot, olyat, mint a nagyok. És hát ezt körülbelül másfél évig fejlesztettem, olyan módszerrel, hogy ugye nem volt se assembler, ami fordította volna a gépi kódot, hanem nekem volt egy ilyen nagy A3-as táblázatom, amiben benne voltak a gépi kód utasítások, annak megfelelő kód. Egy kis spirálfüzetbe írtam az assembly programlistát, a másik oldalán, egy táblázat másik oldalán írtam, kiszámoltam, kikerestem hozzá a kódokat, azokat egy kis basic programmal betettem a memóriába megfelelő helyre, azokat a számokat, amik ezt a gépi kódot kiadták, és akkor úgy tudtam kipróbálni. Ez azért elég ilyen favágó munka, elég sokáig is tartott, de gyakorlatilag másfél év alatt összeraktam egy olyan játékot, ami, hát nem azt mondom, hogy akkor egy az egyben megegyezett azokkal, amiket a nyugati játékstúdiók csináltak, de igazából olyan nagy különbség nem volt. Szóval egy apró kis segítsége, hogyha lett volna egy ilyen művészeti segítség, aki szépen megrajzolja a kis figurákat olyanra, hogy azok jól nézzenek ki, akkor gyakorlatilag akár a játékok nagy része, szóval nem lógott volna ki a sorból. A 100 játék közül egy 101-nek simán elment volna. Hát ez a játék, ez igazából soha nem lett kiadva. Ennek több oka is van. Egyrészt nem is gondoltam rá, hogy egyáltalán ebből pénzt lehet csinálni, vagy ki lehetne adni. Talán eszembe jutott, de aztán gyorsan el is ment ez a gondolat, mert ugye itt Magyarországon nem volt nagyon divat az, hogy valaki akár pénzt adott volna a játékokért. Akkora dömping volt Nyugat-Európa felől, hogy gyakorlatilag százasával másoltuk egymásnak a kazettára játékokat, és esélyem nem lett volna arról, hogy valaki ezért a plusz egy játékért még pénzt is adott volna. Ez volt az egyik probléma. A másik meg az, hogy nem is volt igazából olyan, aki terjeszthette volna. Nem nagyon voltak olyan cégek. Hát én vidéken laktam, egy Veszprém megyei kis faluban. Ja, hát azért Budapesten gondolom más volt a helyzet, itt azért volt klubélet, az emberek összejöttek. Én ott vidéken gyakorlatilag annyira egyedül voltam, hogy nem volt egy olyan ember, akivel csak egyáltalán, ha valahol akadtam volna, egy kérdést föltettem volna, hogy merre tovább. Mindent saját magamnak kell kitalálni. Na most ehhez képest az, hogy még ezt valahogy terjesszük is, hát az egy ilyen megoldhatatlan feladatnak tűnt. Úgyhogy igazából nem is foglalkoztam azzal, hogy terjesszük ezt a játékot. Nem is tudott róla egyébként senki a családban, a szüleim, öcsém tudta, hogy mivel foglalkozok nagyjából,
de igazából így a rokonságban ismerősi körben gyakorlatilag senki nem tudta, hogy én ezt csinálom. Évekkel később volt egy olyan, hogy egy barátomnak mutattam, hogy hát nagyon régen én ezt csináltam, és akkor addig gondolt, amíg odaadtam neki a forrásokat, a programot, és akkor föltették egy olyan oldalra, ahol összegyűjtötték a Magyarországon készült ZX Spectrum játékokat, és azóta gyakorlatilag bárki letöltheti, vagy megnézheti, de abban az időben nem semmiféle publicitást nem kapott. Hát nagyon sokáig ezt csak én így tényleg egyedül csináltam, hogy önmagam otthon, és nem volt semmi olyan segítség, vagy olyan akivel így kapcsolatot tudtam volna tartani. Ez még évekkel később is így volt. Sőt, hát ugye 85-ben volt ez, akkor kaptuk ezt a spektrumot. Aztán ezt nagyon hamar ugye kinőttem ugye a Basic-et, az Assembly-t, és utána fölvetődött az, hogy hát kellene egy új számítógép. És akkor 87 karácsonyán, vagy karácsony előtt, akkor hát a szüleimet elbeszéltük, hogy hát menjünk ki megint Bécsbe, akkor már együtt, én akkor voltam kint először, és akkor vegyünk valami komolyabb számítógépet. Hát nekem a titkos vágyam az Amiga volt, az Amiga 587 nyarán közepén valamikor jelent meg, és hát akkor ugye Magyarországon még csak újságokban lehetett róla híreket olvasni, hogy az egy csodagép, hogy gyakorlatilag az akkori csúcstechnika volt a világon, ugye az összes számítógép között minden a grafikai képességei, a hangképességei, az, hogy multitask operációs rendszerre van, szóval minden szempontból egy kimagasló számítógép volt. Nekem ez volt a titkos vágyam, mert ez megint egy olyan elérhetetlen vágynak tűnt, mint annak idején az ZX Spectrum. De hát a szüleim összeszedték megint az összes utolsó fillérjüket, amit egész évben addig megspóroltak, átváltottuk valahogy shillingre, kimerítettük ezzel az összes valutakeretünket, és kimentünk azzal a kis pénzzel Bécsbe, és ott bementünk az első üzletbe, amit megláttunk, hogy hát a Mariai Feststrasse volt akkor ez a bevásárló utca, ahol mit a magyarok nagyon sűrűn látogattak, és ott bementünk egy csodaszép áruházba, több emeletes, fölmentünk az emeletre, volt egy olyan számítógépes részleg, ahol hát az egy csodavilág volt egy korombeli fiatal számára, ráadásul aki ilyen érdeklődésű, és ott volt az Amiga. Ott láttam életemben először élőben. Csak hát az volt a probléma, hogy kb. 1000 shillingen drágább volt, mint amennyi pénzünk nekünk összesen volt akkor. Viszont volt ott mellett egy Commodore 128D, amit úgy egy meg tudtunk volna venni. De hát tanakodtunk, hogy mi legyen, és hát én azért ugye amellett voltam, hogy hát azért nézzünk körül mégiscsak hát ha valahol találunk olcsóban egy Amigát. És ott ugye hát Ausztria, akkor kapitalista ország volt, nem az volt, hogy a kenyér 360, meg az Amiga se mindenhol ugyanannyi volt, hanem hát ugye mindenki annyira adta, amennyit tudta. Az utca túl átmentünk egy kis üzletbe, ahol ugye véletlenül beszéltek magyarul, és mondtuk az eladónak, hogy hát mi gyakorlatilag azért jöttünk, hogy egy Amigát szeretnénk vásárolni. És ott mondta, hát, hogy van itt mondta az árát is, és egy olyan számot mondott, ami pont annyi pénzünk volt, fillére pontosan. És nem is gondolkodtunk, fogtuk az Amigát, és már jöttünk is vele haza. Szóval nagyon rövid volt ez a bécsi utazás, de annál emlékezetesebb. Szóval azt se felejtem el soha, hogy a bécsi utcákon cipeltük azt a nagy nehéz dobozt, és szóval azt az örömet, hogy megvan az a gép, ami a világon a csúcstechnika, és nekem van egy ilyenem, és használhatom. És akkor hazaértünk vele, ugye a vámon ott adódott egy kis probléma, vámosok nézték, hogy mi ez, hát még ilyet nem nagyon láttak, ugye akkor az Amiga még azért nagyon új volt, és nem is tudták ott a határon elvámolni, hanem azt mondták, hogy be kell mennünk a megyei vámparancsnokságra, nem tudom, hogy volt akkor pontos hivatalos megnevezése. Néhány napon belül ott mutassuk be, és akkor megmondják, hogy mit kell csinálni. Be is vittük, ment az egész család, kitettük az asztalra, nézték, elővettek egy ilyen kis füzetet, és akkor keresték, hogy Amiga. Hát az egész füzetben egyetlen egy bejegyzés volt, hogy Amiga, és az volt mellé hogy Amiga billentyűzet, 7000 forint. És hát akkor a szüleim úgy voltak rá, hát ha 7000 forint vámot kell rá fizetni, az még úgy, körülbelül az egy jó havi fizetés volt, hát azt mondják, hogy azt még benyerik, és akkor egyfene, hát ennyibe került. És akkor mondja a vámos, hogy hát 7000 forint a belföldi forgalmi értéke,
úgyhogy vámmentesen behozhatta az országba. Hát akkor nagy hatalmas szerencsénk volt, gyorsan összecsomagoltuk a gépet, és vittük haza, és örültünk nagyon, hogy ezt így megúsztuk. Hát az a 7000 forint, vagy hát shillingbe drágább volt, mert ilyen, nem is tudom, nem emlékszem pontosan, 8-9 ezer shilling körül vettük, ami akkor, hát így ha ezt átpróbálnánk számolni ilyen mai forintra, hogyha a fizetéseket nézzük, hogy változtak azóta, akkor ez egy ilyen 1,5 millió forintnak megfelelő összeg lenne. De hogyha az infláció felől nézzük, akkor is ilyen közel 1 milliós összeg. És hát ezen, hogy még nem kellett még erre vámot fizetni, hát ez egy nagyon, nagyon jó dolog volt. Csak aztán utána, amikor hazavittük, utána ott megint kezdődtek a problémák. Ugye volt egy fekete-fehér tévénk, aminek egyetlen egy bemenete volt, egy antenna bemenet. De ezen a régi számítógépeken volt antenna kimenet, simán összekötöttük, és gyönyörűen működött. Ezen az Amigán nem volt tévékimenet, csak egy ilyen széles csatlakozó, amit monitorra rá lehetett volna kötni, de hát ez nagyon drága lett volna, meg volt még egy csatlakozója, amin volt egy mono fekete-fehér, de videókimenet. Nem tudtuk összekötni, és akkor képzeld, hogy ott volt a számítógép az asztalon, amire a szüleim ráköltötték az egész éves megtakarításokat, és egyszerűen nem tudtuk bekapcsolni, mert nem volt mire rákötni. Szerencsére édesapám sok mindenhez ért, és fabrikált hozzá egy ilyen kis dobozkát, ami egy videomodulátor volt, amivel aztán átkötöttük a fekete-fehér tévére, és a 4096 színű Amiga a szuper grafikával végre megjelent a fekete-fehér tévénken, hát nem egészen Full HD minőségben, de legalább már láttuk, hogy működik. Szóval így indult ez az Amigás történet. Először bekapcsoltuk az Amigát, teljesen más volt, mint amit addig az ZX Spectrumon megszoktam. Ugye egyrészt az, hogy az ZX Spectrumon bekapcsolom, bejön a Basic, és lehet programozni. Az Amiga kirajzolt egy floppy lemezt, egy kezet, hogy szeretném a flopit. Betettük a flopit, pár másodperc alatt betöltötte az operációs rendszert, ablakok, de gyakorlatilag mi akkor se lehetett vele semmit kezdeni, csak ikonokat mozgatni, és egy-két ilyen egyszerűbb alkalmazásra indítani rajta. Volt rajta egy Basic, hát azt igazából nem annyira szerettem, mert nem is tudom, nagyjából azt tudtam, mint a Spectrumnak a Basic-je, egy kicsit komolyabb volt a grafikai képességei, de már rögtön látszott, hogy az Amiga képességeit messze nem lehet kihasználni azzal a Basic-kel. És megint ott voltunk, hogy ott van az Amiga, most már be tudjuk kapcsolni, most már legalább fekete-fehérben látom, hogy mit csinál, de gyakorlatilag egy szemszoftverünk nem volt hozzá, amivel használni tudtuk volna. És a környéken senkinek nem volt ilyen gépe. Az újságokban gyakorlatilag még csak annyi információ jelent meg róla, hogy van ilyen gép, ilyen szuper képességei vannak, de azon kívül semmi. Szóval gyakorlatilag ott voltam egy géppel, és nem tudtam vele mit kezdeni. Hónapok elteltek úgy, hogy a Basicben azért csak próbálkoztam, írtam Basicbe programokat, mert oda is eljutottam, hogy már ilyen gépi kódú kis programot is csináltam. Egyetlen egy könyvet lehetett beszerezni hozzá, ez a 68 es processzornak a programozása, amit én már 5-ször végigolvastam, és már kívülről fújtam. De gyakorlatilag ez még mindig kevés volt, mert az Amigának az egy dolog, hogy a 68-es processzora van, de van még bent egy-két koprocesszor, meg egy csomó hardware regiszter, aminek az ismerete nélkül gyakorlatilag lehetetlen programozni. És ezek az információk, ezek hiányoztak. Nem is tudtam vele mit csinálni, egyszerűen nem volt honnan beszerezni. És ebben az időszakban még volt olyan, amikor inkább visszamentem az ZX Spectrumra, és az ZX Spectrumon a játékomat, azt, amit régen elkezdtem, azt fejeztem be, mert egyszerűen az Amigával nem tudtam mit csinálni. És nem is tudom, hogy legalább egy jó év eltelt így, hogy csak így próbálkoztam, és igazából nem sokra jutottam. Annyira jutottam, hogy észrevettem azt, hogy nem csak a processzor dolgozik a gépben, hanem van egy korprocesszor, ami akár a memóriának a tartalmát át tudja érni. Ez nekem akkor nagyon furcsa volt, és elkezdtem ezt feltérképezni. És odáig jutottam, hogy a jegyzeteim már elég sok mindent tudtam róla, és akkor erre az egyik, talán Commodore újság, vagy nem tudom, valamelyikben megjelent a Copper korprocesszornak a programozásáról egy cikk. És egy az egyben majdnem ugyanazokat írták le, mint amire én nem tudom hány hónap alatt így saját magamtól rájöttem, és hát akkor úgy nagyon megörültem, hogy
Hát gyakorlatilag ez az, amit én így kitaláltam. Viszont már volt hivatalos forrásból információ, hogy na, ez tényleg így működik, és akkor már egy lépésre előrébb jutottam. Hát ezeket az információkat úgy lehet megtalálni, vagy megismerni, gyakorlatilag próbaszerencsém módszerrel. Úgyhogy jönnek információk mondjuk egy cikkből, egy újságcikkből, egy apró részlet, és akkor azzal elkezdtek próbálkozni. Nem 5-öt írok oda, hanem 10-et, vagy egy kicsit módosítok a forráskódot, ami addig működött, azt tudom, hogy mit csinál, és akkor utána módosítok rá, megpróbálkozok, és lehet, hogy 1000-szer kell próbálkozni, és akkor az 1000-dikre történik valami olyan, ami ad egy olyan, megint egy olyan lépést, hogy na, hát akkor ez tényleg ezért működött, és akkor rájövök, hogy ennek mi az oka. Ez csak ilyen próbaszerencse alapon tud működni. Hát ez már az Amiga annyira bonyolult hardware volt a korábbi gépekhez képest, annyira összetett, hogy igazából tényleg mint a tű a szélnak az alba. Ilyen próba. És ha szerencsém volt, akkor olyan memória címre írtam egy olyan számot, hogy átírtam mondjuk az egyik színt a palettán, és akkor megváltozott a képernyőn valaminek a színe. És hogyha ezt már kétszer megcsináltam, és tényleg ugyanazt csinálta, és akkor már belírok a másik számot, akkor hát itt lehet a paletta. És akkor így ilyen nagyon apró lépésekből, nagyon sok apró lépésből, persze sok kudarc árán is jönnek ezek az információk, és akkor aminél felfedezek egy szabályszerűséget, hogy na ez ezt okozza, akkor azt gyorsan leírom, amíg el nem felejtem. Persze sokszor van, hogy elfelejtem, és utána megint rengetegszer kell próbálkozni, hogy újra ez előjön. Ezt a dokumentáció nélkül ezt máshogy nem nagyon lehet. Meg hát úgy, hogyha mondjuk van egy korábbi tapasztalatod, és azokat felhasználod, mert ezek a gépek azért egymásra épülnek, valamilyen szinten mindig előjönnek valami minták, hogy ha ezen így működött, akkor valószínűleg ezen is így működök, vagy egy kicsit így hasonlóan. És szóval ilyen módszerekkel lehet ezeket így visszafejteni, vagy kitalálgatni. Hát jöttek az információk ugye a saját tapasztalatokból is, de aztán előbb-utóbb elkezdődött az, hogy írogattak cikkeket ezzel kapcsolatban újságban, és akkor onnan is jöttek információk. És aztán ugye már eltelt egy év azóta, hogy nekem otthon volt ez a gépem, és azért Magyarországra is így szivárogtak be ezek a gépek szépen lassan, és akkor már megjelentek hirdetések a különböző újságokban, hogy akik már programokat cserélgetnek, de az országban egy néhány ember volt, akit így el lehetett érni, és akkor az egyik ilyen hirdetésre írtam. Csak így próba szerencse alapon, kiválasztottam a legszimpatikusabbat, és nem felejtem el, Bárdos Ferencnek Kalocsára írtam egy levelet, hogy tisztelt Bárdos Ferenc, olvastam a hirdetését, és szeretnék én is programokat cseréberélgetni. Hát nekem olyan sok csere alapom nem volt igazából, szóval sok mindent nem tudtam felajánlani, de szerencsére szóval abban az időben igazából arról szólt ez az egész, hogy mindenki próbált a másiknak segíteni. És úgy is adtak, hogy hiába nem volt nekem csere alapom, küldtek nagyon szívesen programokat. És ugye a legtöbb embernek játékprogramjaik voltak, mert legtöbben játékra használták. Hát ugye ez a gép ez kiváló volt játékokra, nagyon szép színes dolgokat tudott csinálni, ugye a hangja is nagyon jó volt. De engem igazából a programozás érdekelt már akkor ennél is. És hát írtam a Ferinek Fricinek, hogy hát nekem olyan programokat küldjön, ne játékokat küldjön, hanem inkább olyanokat, amikkel lehet valamit csinálni. Mondjuk egy assemblert, vagy egy fordítóprogramot, vagy egy rajzolprogramot, amikkel lehet valamit alkotni. És akkor így levelezgettünk, csereberélgettünk, és akkor egy időben ez meg is szakadt, mert valahogy az én csomagom, amit így visszaküldtem neki, az úgy elakadt a postán, nem kaptam meg, és akkor hónapokkal később írt, hogy hát hol a levél, mert szeretném visszakapni a lemezét, és akkor utána újra felvettük a kapcsolatot, de akkor is már hónapok elteltek, és egyszerűen, hogy felvetette, hogy mi vezérelte, nem tudom, vagy hogy honnan jött az ötlete, hogy csináljunk egy demo csapatot. Hát ugye látta rajtam, hogy engem inkább a programozás érdekel, és ő is szeretett volna valamit alkotni, ugye a játékok mellett, hogy csináljunk egy ilyen kis csapatot, álljunk össze ketten, ő megszervez mindent, csinálja a grafikákat, terjeszti is azokat, amiket csinálunk. Nekem csak az lesz a dolgom, hogy programozzak, és hát ez nekem nagyon tetszett, mert én mindig is erre vágytam, hogy programozzak. Ő megszerezte az összes létező dokumentációt, amit akkor Magyarországon fel lehetett lelni,
Sőt, volt, aki le is fordította magyarra, igaz, akkor én már ugye, hát akkor kezdtem a gimnáziumot, és akkor már kezdtem angolul tanulni, de hát azért sokkal jobb volt az, hogy magyarul is megkaptam ezeket az infokat. És akkor úgy hirtelen összeszedett nekem annyi információt, amit utána hirtelen tudtam vele mit kezdeni. És akkor utána azokat tanulmányoztam napokon, éjjel-nappal, ezeket böngésztem, hogy mi hogyan működik. Azok, akik a játékokat importálták külföldről, a játékokkal együtt nem csak a játékokat hoznak, hanem mindenféle szoftvert. És ezek között ott voltak a demók is, amiket a nyugat-európai demócsapatok készítettek. És hát a demók azok többnyire látványosabbak voltak, mint egy játék, mert ugye arra készültek, hogy bemutassák egyrészt a gép képességeit, másrészt a készítőknek a kreativitását, képességét, hogy miket tudnak kihozni abból a számítógépből. És a játékokkal együtt én is megkaptam ezeket a demókat is, úgyhogy ezért egy valamennyi fogalmam volt arról, hogy mit is jelent ez a demózás. Engem igazából nem is annyira maga a demózás része érdekelt, hanem maga az, hogy csinálok valamit. Az, hogy ez most egy demo vagy egy játék, teljesen mindegy volt nekem. A lényeg az, hogy valamit én megprogramozok, és akkor azt látom működni, és akkor ez ad egy olyan fajta sikerélményt, ami megint arra motivál, hogy akkor csináljunk még egy jobbat, még egy szebbet. És igazából így kerültem is kapcsolatba a demókkal. És akkor Frici írt egy levelet, hogy felvetette azt a lehetőséget, hogy akkor csináljunk egy ilyen demócsapatot. És hát ő már ki is találta a nevét, legyen Fire Crew, ugye ő neki Frici volt, Freakforce volt a beceneve. Nekem akkor már hát azt hiszem, hogy akkor már megvolt az én nevem, amit így kitaláltam magamnak, én Readysoft, nekem az volt a becenevem, ez onnan jött, hogy soha nem volt Commodore 64-en, de mégis a Commodore 64-ből jött, ugye az azt írja ki, hogy Ready, hogyha készen van valami feladattal, és ezért lett Readysoft. Aztán később kiderült, hogy van egy Readysoft nevű kiadó, aki Kanadában pont ebben az időben hozták létre, de igazából én akkor arról nem is tudtam. Szóval ez a Freakforce és a Readysoftból lett a Fire Crew, és akkor megalapítottuk ketten ezt a kis csapatot, és akkor elkezdtünk egy kis demón dolgozni. Aztán később hamarosan csatlakozott hozzánk Dara Viktor, aki a zenéket csinálta, és akkor így hárman készítettük ezeket ugye én Berhidán, Veszprém megyei és faluban, Frici a Kalocsai volt, Viktor pedig, ha jól emlékszem, Jászberényi. Szóval az ország 3 végében, és csak igazából levelezés útján tartottuk a kapcsolatot. Frici mindig kitalálta, hogy mi legyen a következő demo, írt erről egy nagyon hosszú levelet az ő saját stílusában, ami már maga a stílusan megérte azt, hogy elolvassuk, nagyon szórakoztató volt. És akkor én megcsináltam hozzá a programkódot, ugye ez sok iteráción keresztül ment, hogy mindig küldte az ötleteit, akkor én csináltam valamit, visszaküldtem neki, akkor ő megmondta, hogy akkor miket szeretne változtatni, merre haladjunk tovább, és akkor így hetek, hónapok alatt elkészült egy demo. Ugye egy kör, az körülbelül 1 hétig tartott, mert ugye nem volt internet, nem volt e-mail, semmi, hanem csak postán tudtuk küldeni. Az 2 nap mire odaér, akkor mire elolvasom, mire megcsinálom, mire visszaküldöm, szóval nagyjából átlagosan 1 hét volt egy ilyen kör, amíg egy legapróbb módosítást is meg tudtuk csinálni. És akkor így dolgoztunk így 3-an. Hát ahhoz képest, hogy gyakorlatilag ilyen messze voltunk egymástól, elég gördülékenyen ment a munka. Mindenkinek meg volt a feladata. 3 gyakorlatilag teljesen különböző ember volt. Mindenki a saját feladatához értett a lehetőségekhez képest a legjobban, de is nagyon jól együtt tudtunk dolgozni. Hát ezeket a demókat igazából elsősorban én legalábbis a saját szórakoztatásom miatt csináltam. Hát az, hogy ezzel hírnevet szerezzek, vagy ilyesmi, nem is fordult meg a fejembe igazából. Soha nem voltam olyan, hogy nem tudom, milyen hírnévre vágynék. Akkor sem volt így. Igazából azért csináltam, ez egy kihívás volt, hogy egyáltalán meg tudom csinálni. Szóval magamnak megmutatni azt, hogy láttam egy demót, és
amit csinált mondjuk egy neves nyugat-európai csapat, és akkor azt én is meg tudom csinálni, az a saját magam fel egy ilyen elismerés volt. Nekem ez volt a motiváció. A többieknek, hát erről a többiek tudnának inkább mesélni, hogy nekik mi volt. Nyilván aztán ezeket a demókat különböző összejöveteleken be is mutattuk. Hát volt olyan, amit így a mi csapatunk szervezett. Emlékszem például egyszer Fricinek a kalocsai lakásában volt egy ilyen demo, ahol egy ilyen, nem is tudom mekkora lakás volt pontosan, de mondjuk egy ilyen másfél szobás kis lakásban 15-20 fiatal így összegyűlt, úgyhogy mindenki vitte a saját számítógépét, úgyhogy még leülni sem nagyon tudtunk. De nagyon, az is egy nagy élmény volt, és akkor ott mutogattuk egymásnak, hogy miket csináltunk. Aztán voltak olyan partika, amik már ilyen nagyobb, mondjuk egy kultúrház volt kibérelve, és akkor ott voltak a színpadon volt egy számítógép, és akkor ott bemutatták, voltak versenyek. Hát azokon nem szerepeltünk mindig túl jól, de gyakorlatilag nem is azért csináltuk, hogy mi ott elsők legyünk, vagy inkább ez ilyen saját magunknak megmutassuk, hogy tényleg erre is képesek vagyunk. Hát ez a kalocsai parti, ez úgy nézett ki. Igazából az igazság, hogy én a szervezés részéről annyira sok információ nincs. Nálunk a mi csapatunkban a Frici volt az egésznek a középpontja. Ő volt a fő szervező, volt az egésznek az esze, a kitalálója, a szervezője. Ő ebben nagyon benne volt, és ezt ő nagyon csinálta. Én igazából, nekem csak a programozás volt az, ami engem érdekelt. Én amúgy sem vagyok egy ilyen nagyon nagy közösségi ember, igazából kapcsolatokat azokkal tartok, akikkel nagyon muszáj. Ez korábban se volt így. De nyilván azokkal az emberekkel is, akik benne voltak ebbe a színbe, akkor a demo csapatokban, igazából néha találkoztam. Persze, hogy ismertük egymást, de legalábbis az én részem is voltak olyan csoportok, akik azért összetartók voltak, hogy sokkal többet kommunikáltak, mint mondjuk én. Én egy kicsit ilyen kívülálló voltam. De mégis egy ilyen aktív résztvevő tagja, aki programozott egy csapatban. Hát ez a kalocsai parti, én arra emlékszem, hogy busszal utaztam ugye Veszprémből, vittem az Amigámat egy nagy csomaggal, és akkor valamikor délelőtt odaértem, és ugye egész nap arról szólt, hogy mutogattuk egymásra, hogy miket csináltunk. Persze mellette ment a másolgatás is, a különböző játékok, meg mindenféle szoftverek másolgatása. Meg hát ugye a kapcsolattartás, az információ cserebere, ki mit csinál, milyen tervei vannak, mivel foglalkozik, meg persze a bulizás, ami elengedhetetlen. Hát ezt a programozói tudást, ezt igazából kizárólag autodidakta módon lehetett elsajátítani. Ahol én iskolába jártam, például az általános iskolában, ott, amikor az iskola megkapta az első számítógépet, tehát 2 Primo volt, a tanár gyakorlatilag nem tudták bekapcsolni a gépeket. Nekem már akkor otthon volt az égspektrumom, és hát én így félve jelentkeztem, hogy hát én megpróbálnám összeszerelni, meg bekapcsolni, és mondták a tanárok, hát, hogy akkor rajta csináljam. És összeraktam, betöltöttem a játékot, és akkor ott a gyerekek legnagyobb örömére elkezdtünk játszani vele. Úgyhogy igazából a tanároknak is én mutattam meg, hogy hogyan lehet egyáltalán bekapcsolni a számítógépet. Szóval az, hogy tanároktól tanulni, gyakorlatilag ez nem volt egy opció. Aztán később volt egy számítástechnikai szakkör, ahol hát olyan alapokat tanultunk, amik már nekem rég unalmasak voltak, de a Basicnek is csak olyan alap dolgait, amik nekem ugye az első TV Basic adás után már teljesen szóval természetesnek tűntek igazából, ott sem tudtam fölvenni, nem volt továbbfejlődési lehetőség. Aztán a gimnáziumban, amikor elkezdtem járni, Veszprémben a Lovasiban jártam matematika tagozatra, ott már volt egy viszonylag komoly számítógépterem, ott nem is tudom, több ilyen Videoton TV komputer volt, és aztán nem sokkal később kapott az iskola egy IBM XT-t,
Tehát akkor nekem már otthon volt az Amiga 500-asom. Szóval az IBM XT ahhoz képest, ami ott akkor volt hát egy csúcs, nem tudom minek számított, az Amiga 500-as képességében azt már rég fölülmúlta. Szóval igazából onnan se jött plusz információ. Szóval így az iskola oldaláról szóval az nem volt egy opció, hogy ott onnan plusz információt beszerezni. Ez csak úgy lehetett, hogy otthon próbálgatni, csinálni, és saját magunktól megtanulni. És azt a néhány könyvet, amit nagy ritkán be lehetett szerezni, vagy amik újságban megjelentek cikkek, onnan lehetett összeszedegetni ezeket az információkat, és onnan lehetett ezt megtanulni. A játékcserebere az nekem hát azért csak úgy találkoztam, hogy így ismerősén keresztül. Szóval igazából nekem hát nem volt kontaktom egy külföldre, akitől be tudnék szerezni. Az összes játék, amit én úgy kaptam, az úgy jött, hogy volt valaki ismerőse, aki valahonnan hozzájutott, és akkor én tőle lemásoltam. Szóval így direktbe ezt nem is nagyon ismertem olyat, aki ezzel foglalkozott volna ugye a kezdetekben. Aztán később, amikor már az a csapatunk megalakult, és aztán később jöttek új tagok is, akkor már voltak olyan tagok, akik szweperek voltak, és akiknek már volt külföldre kontaktjuk, de igazából erre nekem nem nagyon volt rálátásom. Úgy, mint ahogy ők nem foglalkoztak azzal, hogy ilyen programokat hogy rakom meg hogy kódolok. Igazából én nem foglalkoztam azzal, hogy ők az szweperek hogy működnek meg, hogy csereberégetik a játékokat vagy a demókat. Ez az ő feladatuk volt, és igazából hát nem is mondom, hogy nem voltam rá kíváncsi, de nem nagyon merült fel, hogy én azzal foglalkozzak. 90 körül alakult, 90 végén talán ez a mi kis demo csapatunk, és akkor elkezdtük gyártani ezeket a demókat. És igazából én a programozással foglalkoztam. Ugye a kapcsolattartás azt Frici magára vállalt, és ő volt az, aki a különböző csapatokkal tartotta a kapcsolatot, ugye elküldte nekik a mi kis demóinkat, meg csereberélgette, információkat csereberélgettek. Nekem abban az időben erre olyan túl nagy rálátásom nem volt, tehát én akkor találkoztam másik demócsapatok tagjaival, amikor egy évben egyszer-kétszer elmentem egy ilyen partira. És akkor hát nyilván, hogy jókat beszélgettünk, információkat cserélgettünk, és nyilván ment ez a versengés a csapatok között, hogy ki milyen effekteket tud megcsinálni. Ugye ott is a mi csapatunk nem igazán tartozott ugye az elitbe, de igazából Magyarországon sem volt, hát nem. Voltak a nyugat-európai csapatok, akiknek nagy nevük voltak, aztán voltak ugye a magyarok, akik hát próbáltak hasonló hírnevet szerezni, és de hát nem tudom, azért itt kicsit más színvonalon ment ez a demózás, mint Nyugat-Európában. Nyilván megvolt az a versengés is, hogy ez a demóba üzengetés, ugye ment alul a scroll és a szöveg, hogy ki az, akit szeretünk, ki az, akit nem szeretünk, ki az, akivel jóba vagyunk, de ezek mind ilyen, hát nem is tudom, szerintem inkább ilyen gyerekes dolgok voltak. Én ezekből úgy nagyjából kimaradtam, mert ez a része nem is nagyon érdekelt. Ezen a kecskeméti partin, amiről beszéltünk, ezen ott voltak a Gurónak a alapítói is, vagy hát ha nem is mind, de voltak ott. És valahogy felvetődött az, hogy most ezt kitaláltak ki, azt meg nem tudnám mondani, de felvetődött, hogy a Guró lemezújságban készítünk egy cikksorozatot arról, hogy hogyan készítjük mi a demóinkat. Ugye ennek az lett volna az alapvető célja, hogy azt az információhiányt, amiben mi szenvedtünk annak idején, hogy egyáltalán én is nagyon nehezen tudtam elkezdeni az Amigával foglalkozni, egyszerűen azért, mert nem volt információ, hogy ezt az információhiányt olyan embereknek, mint amilyen én is voltam, hogy vidéken lakott egy kis településen, ahol nem jutottak el azok a dolgok, amik mondjuk akár Budapesten vagy egy nagyobb városban egyszerűen jutottak, hogy az ilyen embereknek írni egy olyan cikksorozatot, hogy ha már van egy gépük, akkor tudjanak vele valamit kezdeni. Vagy ha van olyan igényük, hogy ők is szeretnének valamit csinálni vele, nem csak játszani, akkor egy kis segítséget adni ahhoz, hogy egyáltalán hogyan induljanak el.
És akkor elkezdtük csinálni ezt a Demo Depot nevű rovatot a Guruban, és ez úgy nézett ki, hogy hát itt is, mint a demo csapatunkban, Frici volt ennek az egésznek a központja, ő volt a szervezője, ő volt a kitalálója, ő volt az, aki az egészre ráhúzott egy történetet, hogy gyakorlatilag nem csak szárazon adtuk elő, hogy na akkor itt van ebben a regiszterben, ezt kell írni, és akkor ezt csinálja, hanem föl volt építve egy történetre, hogy egy hölgyet próbál a csapatunk, vagy hát az a csapatunk egyik tagja úgy megnyerni magának, úgyhogy valami olyat csinál, amire a hölgy felfigyel, és akkor, hogy hát mi legyen az, hát ha már egyszer demo csapat vagyunk, akkor legyen egy látványos demo, és akkor, hogy ezt hogyan tudnánk felépíteni, és akkor a Frici kiosztotta a feladatot, hogy a kóder megírja a programot hozzá, a grafikus megcsinál valami grafikát, zenész csinál alá egy kis zenét, és akkor így egy egyszerű kis demóval, amit a hölgynek meg lehet mutatni, akkor így, hogy hogyan lehet ezt megcsinálni. És akkor ez úgy működött, hogy havonta egyszer csináltunk egy újabb fejezetet, vagy először csak egy nagyon egyszerű kis demóval kezdtük, hogy egyáltalán valami képet megjeleníteni a képernyőn, hogyan lehet. És akkor ehhez én írtam azt a cikknek azt a részét, ami leírja azt, hogy ezt hogyan kell egyáltalán a programozás oldalra elkezdeni. És a Frici megírta hozzá az összes többi részét, hát ő azért sokkal több munkát beletett szerintem, mint én, hogy az egész mégiscsak egy kerek történet legyen, ne csak egy száraz valami tananyag érdekes legyen. És akkor ez nem is tudom, hogy talán 5-6 hónapig ment, és a végén ugye már volt, hogy egy zenét is alátettünk, akkor valami kis szöveg scrollozódjon, és hát kaptunk visszajelzést elég sokat, hideget is, meleget is. Ugye voltak, akik nagyon örültek, hogy egyáltalán információhoz jutnak. Tőlük csomó pozitív visszajelzést kaptunk, hogy milyen jó ez a kezdeményezés, hogy megosztjuk azt az információt, ami mi hónapok munkájával, rengeteg energiát befektetve, hogy hozzájutottunk. És aztán kaptunk ugye hideget is, olyan szempontból, hogy hát azt mondták, hogy ez egy elég amatőr kezdeményezés volt, vagy ugye a kivitelezésnek a módja az elég amatőr volt. Hát ezt azt hozzá kell tenni, hogy ugye hát ez tény is való, hogy amatőr volt, mivel mi amatőrök voltunk, hát én abban az időben 18 éves voltam, éppen a gimnáziumot akkor fejeztem be, amikor ezt csináltuk. Nyilván nem volt semmiféle tapasztalatom, se újságírói, se olyan tanítói, hogy én most igazából ugye a saját szavaimmal elmagyaráztam, hogy hogyan csináltam valamit, de nem volt se pedagógus végzettségem, semmi, szóval ilyen tiszta amatőr módon csináltuk ezt az egészet. És hát ebből adottak azért félreértések, de úgy összességében azt mondom, hogy ez egy olyan kezdeményezés volt, ami sok embernek talán segített. Hát ugye ezeket a demókat mi elsősorban a saját szórakoztatásunkra csináltuk. Azzal tisztában voltunk, hogy ennek semmi gyakorlati, megfogható haszna nincs, ugye ezeket nem lehet eladni, nem lehet ezekből pénzt csinálni. Viszont egy nagyon nagy haszna azért volt. És nem csak annak, hogy az egész útnak, ahogy mi ide jutottunk. Szóval nem csak annak, hogy mi csináltunk egy demót, ugye azzal is tanultunk. De azzal, hogy nem volt rendes dokumentációnk, és mindent saját magunknak kellett kitalálni, ezzel egy olyan utat jártunk be, amivel hatalmas nagy tudásanyagra, tapasztalatra szert tettünk, amire máshogy nem tettünk volna szert, hogyha rögtön a kezünkbe adják a dokumentációt, és csak ki kell nyitni az x-edik oldalon, és akkor ott van, hogy mit kell csinálni. Szóval egy csomó olyan tapasztalatot szereztünk, amit hogy akkor felhasználtunk arra, hogy ilyen demokat csináljunk, de igazából gyakorlatilag ez csak a saját szórakozásunk volt, semmi hasznunk nem volt belőle. Viszont a későbbi években rengeteg hasznunk származott belőle, ami sokszorosan megtérült. Nekem például ott, hogy ugye elkezdtem egyetemre járni, és hát az egyetemen én azért jelentkeztem oda, hogy programozó legyek, és akkor az egyetemen szembesültem azzal, hogy hát igazából nem pont azt tanuljuk, amire én számítottam, teljesen elméleti dolog volt, és ott az egyetemen nem tudtam volna ezeket az információkat, ezeket a tapasztalatokat megszerezni. És én harmadéves voltam, amikor az egyetemen kint volt egy hirdetés, hogy programozókat keresnek egy olyan projektre,
ahol játékot kell fejleszteni 68 000-es processzorra. Most képzeld el, hogy mekkora valószínűsége annak, hogy én évek óta 68 000-es processzorral fekszem és kelek, és akkor megjelenik egy ilyen hirdetés, hogy valaki 68 000-es processzorral keres egy olyan embert, aki ezzel foglalkozik. Hát nyilvánvaló volt, hogy másnap mentem és jelentkeztem. Hát ugye annak ellenére, hogy akkor én még egyetemre jártam. De annyira megtetszett ez a lehetőség, hogy rögtön kiderült, hogy a Novotrade volt az a cég, aki keresett játékfejlesztőket. Akkor jött ki ez a Sega Pico, amit talán Európában nem is forgalmaztak, hanem ez Amerikában és Japánban volt egy ilyen gyerekeknek szánt játékgép. És akkor harmadéves egyetemistaként bemegyek a nagy Novotrade-be, és akkor mondom, hogy én erre az állásra jelentkeztem. És hát nem azt mondom, hogy kinevettek, de azért úgy furcsán néztek, hogy nem pont erre a ilyen jelentkezőkre számítottak. És akkor ott elkezdtünk beszélgetni, és hát gondolom rögtön levették abból, ahogy beszélgettünk, hogy hát én ezt a 68 000-es processzort, ezt én kívülről belülről már ismerem. És rögtön föl is vettek, szóval egy szó nélkül, meg is egyeztünk. Szóval itt jött vissza az a befektetett energia, hogy évekig dolgoztam valamin, és utána kaptam egy olyan állást, ahol mondtak egy olyan számot, ráadásul azt mondták, hogy ők dollárba fizetnek, és egy olyan számot mondtak, ami akkor a szüleim ketten együtt fizetésének majdnem a duplája volt. Szóval itt térült meg az, amikor akkor látszólag ingyen dolgoztunk, de egy olyan tudást szereztünk, ami akkor egy néhány évvel később egy piacképes tudás volt, és rengeteget fizettek érte. Hát az, hogy ez a demószín, ez itt létrejött az országban, ennek szerintem olyan jelentősége van, hogy nagyon sok embert, mint például engem is elindított azon a pályán, amiről aztán programozók, programfejlesztők lettünk. Ez egy olyan dolog volt, ami egy látványos, érdekes, figyelemfelkeltő, ami sok fiatalnak szerintem egy olyan motivációt adott, hogy effele a pálya fele irányította. Hogy ez nem lett volna, akkor szerintem sok embernek eszébe se jutott volna az, hogy egyáltalán számítógépekkel foglalkozom, egy programozó legyen. Szóval én is akkor döntöttem el, hogy programozó legyek, amikor megláttam a tévében, a TV Basic adásban azt a játékot, és én rögtön tudtam, hogy ez engem érdekel, és ezzel szeretnék foglalkozni. Ha ez nem lett volna, akkor ki tudja, mi lettem volna. Nem is tudom, hogy ha nem lennének a számítógépek, fogalmam sincs, hogy mivel foglalkozik, nem tudom. Szóval az biztos, hogy nagyon erős hatása volt nagyon sok embert, akiket ismerek, kollégákat, ez indított el ebbe az irányba, hogy volt egy olyan dolog, ami felkeltett az érdeklődésüket. Ebben fantáziát láttak. 85 körül, amikor én először találkoztam a számítógéppel, ugye akkor indult be az a folyamat az országban, hogy jöttek be ezek a számítógépekkel, először egy 8 bitesek, aztán ugye későbbi években az Amigák. Az én korosztályom volt az, akik pont a megfelelő időben találkoztak ezekkel a gépekkel. Mi még nem voltunk abban a helyzetben, hogy már eldöntöttük volna, hogy milyen pályára szeretnénk menni. Mi igazából nyitottak voltunk gyakorlatilag bármire. Szóval egy olyan időpontban volt ez újdonság, amikor az én generációm volt abban a helyzetben, hogy mit szeretne az életében csinálni. A nálunk fiatalabbak, ugye ők még nem foglalkoztak ilyenekkel. A nálunk idősebbek, ők meg már vagy középiskolába jártak, és már túl voltak azon, hogy pályát választanak. Nyilván közöttük is voltak olyanok, akik azt, amikor meglátták, hogy ezek a számítógépeken mit lehet kezdeni, akkor pályát módosítottak, de abba az élethelyzetben ez már sokkal nehezebb. Szóval mi voltunk az a korosztályok, akik pont abban az időben találkoztunk a számítógéppel, amikor legnyitottabbak voltunk erre, és még igazából nyitva állt előttünk csomó lehetőség, hogy mivel szeretnénk foglalkozni. És szerintem ez egy ilyen pár év alatt le is zajlott. Az utánunk jövő generációk is teljesen máshogy találkoztak a számítógépekkel, akkor már jóval bonyolultabbak voltak a gépek. Amikor mi találkoztunk velük, akkor egy 10 éves gyereknek nem okozott problémát az, hogy megírjon Basic programot. Később már, amikor már az IBM PC-k kezdtek elterjedni, ugye a Windows operációs rendszer, fordítóprogramok, különböző programnyelvek, ott már sokkal nehezebb elindulni egy fiatalnak. Szóval meg igazából
mi voltunk abban a helyzetben, hogy akkor ez még egy ilyen nagyon nagy újdonságnak számított a világban. Később, amikor már egy technológia már 10 éves, 20 éves, akkor már a fiatalok sem úgy néznek, nem úgy tekintenek rám, mint egy, tudom, most például a utána jövő generációknak az internet volt talán ez a technológia, ezért az utána jövő generációk inkább azzal foglalkoznak, internetes cégeket csináltak. Nekünk ez volt, amiben mi felnőttünk. Ezért lehetett az, hogy az én generációm az, aki inkább képviseltette magát ebben a témában. Hát ugye a klubélet az igazából inkább, hát szerintem amennyire én tudom, ugye Budapestre volt jellemző, és talán vidéken még a nagyobb városokra. Amúgy máshol, hát ez egy ilyen, nem azt mondom, hogy lehetetlen lett volna vidékről beutazni, de nem volt azért olyan természetes, hogy magát értetődő. Úgyhogy én igazából nem nagyon jártam ilyen klubokba. Nagyon nagy, már később években, amikor elkezdtem egyetemre járni, és akkor már Budapesten voltam, akkor volt, hogy néha én is ellátogattam ilyen rendezvényekre, de akkor már ez túl volt így az egésznek a fénykorán, akkor nem azt mondom, hogy már kezdett lecsengeni, de akkor már talán nem volt olyan intenzív, mint akkor, amikor én 10 éves voltam, és akkor nem nagyon volt lehetőségem arra, hogy ilyen klubokba járjak. Hát a legnagyobb élmény, ja, az egyik az, hogy az Égspektrumban csináltam egy olyan játékot, ami azért, ha nem is egy egybe ugyanaz, mint ezek a nyugati stúdióknak a játékai, de azért összemérhető vele, és ezt én 13-14 évesen csináltam. Ez, hát már abban az időben sem ezt egy elég nagy, most lehet, hogy nem vagyok túl szerény, de akkor is ugye egy elég nagy teljesítményet tartottam, ahhoz képest, hogy igazából semmiféle segítségem nem volt, ezt teljesen saját magamtól kellett mindent kitálnom és megcsinálnom. Tehát az egyik. És a másik meg ez a demo rovat, hogy ebbe így részt vettem, hogy ezzel talán sok olyan hasonló korombeli fiatalnak tudtam segíteni, akik akkor hasonló helyzetben voltak, mint én, hogy nagyon nehezen tudtak elindulni. Talán ez, amire így azt mondom, hogy így idézőjelben így büszke lehetek. Hát ez egy ilyen, tényleg egy ilyen más világ volt, hogy mondjam, egy ilyen, hát nem tudom, hogy a belterjes az jó szó rá, de valami hasonló, hogy igazából a kívülállók gyakorlatilag azt sem tudták, hogy ez létezik. Fogalmuk se volt, hogy mit csinálunk. Mi voltunk a számítógépesek, akik egész nap, éjjel-nappal ülnek a számítógépet, és csak nyomogatják, és el se tudták képzelni, hogy mi mit csinálunk. Igazából nem is nagyon érdekelte őket. És voltak ugye, akik ebben bent voltak, ők meg voltak ugye a saját kommunikáció, voltak ezek az angolból jövő kulcsszavak, ami pont ebben a demo rovatban volt egy ilyen magyarázat, hogy azoknak, akik újak ebbe a színbe, hogy tudják azt, hogy a nagyok, akik már régóta ott vannak, hogy azok miről is beszélnek. Az értékrend az elég érdekes, ez hasonló igazából, mint a való világban, hogy az, hogy kit meg mit tartanak értékesnek, az mindig nagyon szubjektív dolog. És hát ez ebben a demo világban is ugyanígy van. Ugye, hát értékesnek, nem tudom, ugye az értékes, aki értékesnek mondja magát, vagy akiről értékes, azt állítják, hogy értékes. Most azt, hogy ezt valaki hogy érdemli ki, ez megint egy olyan dolog, hogy nagyon sokféle módja van ennek. Úgy is kellett érdemelni ezt, hogy valaki csinált mondjuk egy olyan rutint, vagy egy olyan effektet, amit még más nem csinált meg, és akkor mindenki csodálkozott rá, hogy és akkor onnantól kezdve annak a kódernek ugye megnőtt az értékelése, vagy csinált valaki egy szép grafikát, ami 32 színből olyat, hogy mesélt, hogy lejött a képernyőről, azzal megint lehetett elismerést szerezni. Vagy volt egy olyan, akinek volt olyan kapcsolata, hogy külföldről tudott olyan dolgokat szerezni, amihez más nem jutott hozzá, akkor ez megint egy olyan dolog volt, ami ilyen elismerésre adott okot. Meg aztán nyilván voltak olyan
olyanok is, amikor valaki felvágott olyan dologra, ami igazából, amire azt mondják, hogy a mástolával ékeskedik, vagy csak nagy volt a szája, hogy ő milyen okos, milyen jó dolgokat tud, de amikor konkrétan meg kellett már csinálni, akkor már nem igazán. Hát mindenkinek, hogy az is befolyásolja az értékedet, hogy milyen a saját marketinged, hogy beszélsz magadról, hogy adod elő magad. Ez nagyon sokat számít. Ugye lehet, hogy te egy nagyon ügyes, nagyon okos programozó vagy, de szerény vagy, és nem beszélsz magadról, akkor téged mindenki úgy elkönyvel, hogy te egy kis átlagos kis szürkeegér vagy. És lehet olyan is, hogy te állítod magadról, hogy milyen okos vagy, de aztán nincs mögötted tudomány, és akkor is egy darabig ezt lehet így, hogy a többiek úgy néznek rád, hogy hát ez milyen okos, mert olyanokat beszél, amit én nem is értek, de lehet, hogy hülyeségeket beszél annak ellenére. Ez előbb-utóbb kibukik. Meg ugye van olyan is, aki fényezi magát, és van is mögötte tudás. És ugye hát a színbe ezeknek az embereknek, hogy ebből a palettából mindenféle ember mozgott. Szóval voltak olyanok is, akik tényleg elismertek voltak, és meg is volt azokkal, de volt, akinek csak a szája volt nagy, és volt olyan is, aki csak szépen csendbe tette a dolgát, anélkül, hogy bárki elismerte volna. De például én is olyan voltam inkább, hogy én soha nem beszéltem magamról. Én megcsináltam valamit, de eszembe jutott, az volt, hogy valami csodálkoztak, hogy ne ezt hogy csináltad. De nekem az nem volt nagy csoda, mert nekem teljesen természetes volt, hogy megcsináltam. Nem is értettem, hogy mi azon a nagy csoda. Nekem ez teljesen természetes dolog volt, hogy megcsináltam. Hát, ez bárki meg tudja. Én mindig úgy voltam a programozást is, hogy megkérdezik, hogy hát mondják ismerősök is, hogy hát ez egy nagyon biztosan, nagyon komoly, nagyon nehéz dolog. Szerintem bárki meg tudja csinálni. Egy dolog kell hozzá, hogy érdekeljen. Jó, nyilván kell hozzá egy kis matematikai tudás, de gyakorlatilag egy középiskolai szintű tudásra simán el lehet lenni sok feladatnál. Az kell, hogy érdekeljen. Ennyi az egésznek a titka. Meg hát ugye bele kell tenni egy kis energiát, hogy ha már érdekel, akkor meg tudod csinálni. Szóval nincs benne semmi nagy dolog. Hát nyilván az anyagi helyzet is meghatározta, hogy ki az, aki egyáltalán hozzájutott számítógépekhez. Ugye, én is mondtam, hogy az Amiga, amit mi 87-ben Bécsből hoztunk, az mostani pénzen ilyen 1-1,5 millió forint körüli összeg lehet. Hát erre most lehetne azt mondani, hogy az én családom gazdag volt. Ott ez igazából nem igaz, egy teljesen átlagos család voltunk. A szüleim egy vállalatnál dolgoztak, irodai munkán, de nem kerestek lényegesen többet, mint az átlag. Annyi, hogy egy év alatt összespórolták ezt a pénzt, és elköltötték egy számítógépre, ahelyett, hogy mondjuk a nem tudom hány éves Trabantunkat lecserélték volna egy másik ugyanolyan nem tudom hány éves Zsigolira, ők erre költötték. Igazából a színen is sokféle ember voltak, akik anyagilag tehetősebbek voltak, ők valószínűleg könnyebben meg tudták venni ezt a számítógépet. Voltak, akik olyat is ismerek, aki fiatalként azért dolgozott hónapokig, hogy egyáltalán hozzájusson egy számítógéphez, és nélkülözött mindent, csak azért, hogy egy számítógépet meg tudjon venni. Úgyhogy ezért hát ugye elég nagy különbségek voltak már itt társadalmilag is de ez úgy ezt úgy valamennyire lehetett látni, de igazából nem érződött. Egy ilyen part nincs, senki nem. Jó, lehet, hogy valaki elkezdett villogni azzal, hogy ő neki ilyen gépe van, meg ilyen bővítők vannak hozzá, meg ilyen drága volt, de az nem volt jellemző. Szóval igazából mint egy ilyen kis homogén csoport. Nem az volt a lényeg, hogy ki honnan jött, meg honnan van a gépe, hanem az, hogy van, és akkor csináljuk, és ennyi. Ugye 90 körül kezdtünk el demózni, és akkor alakítottuk Fricivel ezt a csapatot, és csináltunk partikra több kisebb, nagyobb demót, voltak ilyen nagyobb demók is, amik egy egész lemezt elfoglaltak, több részből álló, és aztán hamar felvetődött az a gondolat, hogy ha már ennyi energiát beleöltünk, ennyi tapasztalatot összeszedtünk, hogy ilyen demókat meg tudunk csinálni, akkor innentől más csak egy lépés az, hogy ebből hát egy kis anyagi hasznot is tudjunk húzni, hogy akkor kezdjünk el egy játékot megcsinálni. És ha azt el tudnánk adni, akkor már így azt a
azt a befektetett energiát, meg munkát, amit beleöltünk abba, hogy ezt a tudást megszerezzük, akkor ebből legalább valami hasznot is tudnánk húzni. És akkor 1-2 év demózás után belevágtunk egy játékba, és elkezdtük csinálni. Ez hát úgy 92 körül kezdődött, és hát legalább 1-2 évig dolgoztunk rajta. És én akkor kezdtem el az egyetemet, és ugye az egyetem mellett megpróbáltam úgy egyetemre járni, hogy azért szabad időm legyen arra, hogy én programozzak. És akkor már úgy kezdtem kialakítani ezt az egész játéknak a felépítését, hogy arra gondolva, hogy azt a kódot, amit csinálok, azt ne csak ez az egy játékhoz, hanem későbbiekben más célra is fel tudjam használni, hogy tudjunk csinálni vele egy másik játékot. Szóval egy ilyen moduláris rendszert próbáltam kialakítani, ami aztán utána elég szabadon változtatható, formálható olyan formára, ami éppen majd kell ahhoz a projekthez, amire azt fel szeretnék használni. És akkor ezen dolgoztam az egyetem mellett, aztán végül ez is lett az egyetemen a szakdolgozatomnak a témája, hogy Amiga vagy a játék szoftverfejlesztése Amigára. És hát ugye a szakdolgozatot, amikor meg kellett védeni, az elég egyszerű dolgom volt, mert amikor mutatott a tanároknak, hogy mit csináltunk, akkor igazából nem nagyon tudták hova tenni ezt a dolgot. Még talán ilyen szakdolgozat témában még soha nem találkoztak. Úgyhogy nagyon könnyen egy ötöst megszereztünk ebbe a témában. És akkor az volt a probléma, hogy hát 2 évig dolgoztunk ezen a játékon, nagyon sok energiát befektettünk, és próbáltunk keresni olyan kiadót, aki ezt Nyugat-Európában tudná árulni. És voltak különböző helyekről segítségek, ugye voltak Magyarországon olyanok, akik jártak ki ilyen külföldi vásárokra, ahol LCTS volt még abban az időben, ha jól emlékszem, ahova kivitték, és ott mutogatták a potenciális kiadóknak, hogy van ez a játékunk. Igaz, hogy még félkész, de hogy körülbelül így fog kinézni, és hogy érdekli őket. Hát nem is tudom, hogy talán nagyon sok sikerül nem volt ezzel, de ha jól rémlik, akkor volt egy Black Legend nevű kiadó, aki még szerződés is küldött, de hogy ennek is a részletét én nem igazából ismerem. Csak ilyen halványképen volt, meg információ mózsáim voltak, hogy ez hogyan is zajlott. Igazából hozzám csak annyit jutott el, hogy eljutott egy szerződés, hogy aláírtuk, és hogy ez érdekli őket, de aztán végül mégsem lett semmi, mert elkövettük azt a hibát, hogy azt gondoltuk az elején, amikor belevágtunk, hogy ugye egy demo technikailag igazából nem nagyon különbözik egy játéktól. Ugye ugyanúgy kell hozzá kódot írni, ugyanúgy kell hozzá grafikát rajzolni, de azért egy nagyon nagy különbség mégis van. Ugye egy demo az egy a néző szempontjából olyan, mint egy múzeum, egy passzív dolog. A játéknál nagyon fontos az, hogy az egy interaktív dolog, és ráadásul úgy kell interaktívnak lennie, hogy a játékos lehetőleg élvezze. A játéknak pont ez a célja. Na most ez így látszólag egy kis különbség, de mégis egy hatalmas nagy különbség. Szóval az, hogy készen volt egy olyan játék demónk, amit gyakorlatilag játszható volt, nagyon szép grafikával, a kód is gyönyörűen működött, olyan sebességgel, hogy kell, de a játékélmény hiányzott. Ahhoz viszont nem volt meg az elég tapasztalatunk, hogy azt hogyan tegyük bele, hogy hogyan legyen ebből egy olyan kerek egész történet, ami miatt a játékosok azt mondják majd, hogy érdemes volt beletenni azt a nem tudom hány óra játékidőt, hogy ez ő nekik élményt is nyújtson és élményt szerezzen. Szóval ebbe akkor még nem voltunk jók. És ezen bukott el az egész szerintem. Hát, hogy mi volt ez a szín maga, hogy ezt hogyan lehetne megfogalmazni? Szerintem volt akkor egy jó pár olyan fiatal az országban, akik érdeklődtek az újdonságok iránt. Érdekelte őket a technika, volt bennük kreativitás, volt bennük egy olyan vágy, hogy ők is szeretnének valamit csinálni. És nekik ez egy
nagyon jó platform volt arra, hogy bemutassák azt, hogy mire képesek, hogy mit tudnak. Legyenek programozók, grafikusok, zenészek. Szóval a kreatív embereknek egy olyan platformja volt ez, ahol gyakorlatilag meg tudtad valósítani az ötleteidet, meg tudtad mutatni azt, hogy mire vagy képes. Igaz, hogy gyakorlati haszna nem volt, de ez az önkifejezés, ez az, hogy egyáltalán csinálsz valamit, ami működik, ami kerek. És ebből kapsz egy visszajelzést, egy olyan élményt, ami egy sikerélményt. Azt szerintem ez a sikerélmény, ez a legfontosabb dolog a világon, ami hajtja az embereket. És ez egy hatalmas nagy sikerélményt adott, hogy te ebbe részt tudtál venni. Lehet, hogy csak egy kis fogaskereke voltál egy demócsapatnak, de hozzájárultál ahhoz, hogy létrehoztatok valamit, ami kerek, amit meg lehet mutatni. És szerintem ez volt az egésznek a lényege, hogy egy platformot adott egy olyan széles körnek, ami akkor előtte nem létezett. Az élmény, amikor én először megláttam azt a Commodore játékot a tévében, én akkor eldöntöttem, hogy én programozó leszek, és sőt, azt is eldöntöttem, hogy én játékprogramokat szeretnék csinálni, ilyen látványos dolgokat, szóval mindenképpen az, hogy a számítógép alkalmas ilyen látványos dolgoknak megjelenítésre, akkor ez engem nagyon érdekelt, és onnantól kezdve én a játékiparban akartam dolgozni, és az többé-kevésbé sikerült is. Egy 5 év volt, amikor én a Graphisoftnál dolgoztam, de ott is igazából az egy építészeti tervező programokat fejlesztettünk, ott is igazából a látvány, mondjuk én pont nem a látványos részénél dolgoztam, de az is egy nagyon érdekes dolog volt, és egy nagyon jó része volt az életemnek. De aztán végig is visszakanyarodtam mégis ez a játék vonalhoz. Úgyhogy nekem abban a pillanatban, amikor ezt megláttam, én onnantól kezdve én ezzel akartam foglalkozni, és ez nagyjából be is jött és sikerült. A játékfeltörésekkel nem igazán, meg ilyen trénereket se csináltunk, azok inkább Commodore 64-en voltak, én úgy tudom. Viszont olyanokat csináltunk, hogy amikor megjelent egy nyugat-európai demo, és az bekerült Magyarországra, és volt benne egy olyan effekt, amit még Magyarországon nem csinált meg senki, akkor ezt próbáltuk mi is megtudni, hogy na ezt akkor hogy is csinálják. És akkor volt egy ilyen Action Replay nevű kártya, amit betettünk a gépbe, és azzal meg tudtuk állítani a programot, és be tudtunk nézni a memóriába, hogy hol van. És akkor megkerestük azt, hogy hol van a memóriában a kód, hol vannak az adatok hozzá. Volt egy ilyen MemPicker nevű program, ami az Amigának volt egy olyan képessége, hogy a memóriának bármelyik részét ki tudta rakni a képernyőre bit térképpen. És egy pár nap ilyen MemPicker használat után már rögtön láttuk a mintázatból, hogy hol kód van, hol grafika, hol vannak a hangeffektek, és akkor ezeket így megtaláltuk. És a kódot viszont azt meg ugye a 68-es processzort én már annyira ismertem, hogy gyakorlatilag az utasításra, elég sok utasítása van, még 16 bites számok, de sokat már fejből tudtam. Szóval hogy akár fejből vissza tudtam fejteni azt, hogy azon a részen éppen mit csinál a gép. És akkor mondjuk ilyen háromdimenziós, az volt a divat, hogy ilyen háromdimenziós kockákat forgattak, vagy különböző testeket, azokat ilyen kiszínezték, kifilezték, hogy ezeket hogy csinálják, és akkor ezeket a rutinokat, hogy számolják a háromdimenziós koordinátákat, ezeket így visszafejtettük, hogy ezek hogy működnek, hogy tudnak olyan gyorsan kiszámolni olyan sok pontot, hogy ez folyamatos mozgásnak látszódjon. És akkor ilyeneket csináltuk, hogy ilyeneket próbáltunk visszafejteni. Az kétségtelen, hogy volt egy ilyen verseny, hogyha valaki kihozott valamit, akkor ha ők mondjuk először az volt az demóban, hogy volt egy scroll, ugye, ahol mentek a greetings szövegek. És akkor volt, aki csinált már 2, volt, aki utána volt az, hogy színuszosan mozogjanak a betűk, akkor volt, nem is tudom, már végén már olyan volt, hogy ilyen több 10-20 scroll ment, és már az volt, hogy aki volt egy ilyen kihívás, hogy aki el tudja olvasni az összeset, az kap egy sört. Hát gyakorlatilag lehetetlen volt, mert nem tudom hány szöveg szaladgált össze-vissza a képernyőn, és akkor így mindig egymást ügyeltük, hogy na akkor még valaki, akkor a scroll mögé oda tenni még egy 3D-s forgatást is, vagy olyan effekteket. Szóval nyilván egymást így inspiráltuk ebbe, hogy mindig egyre többet, egyre gyorsabban, egyre több mindent kitenni, egyre több effektet megmutatni. Hát azért a hierarchia az meg volt. Ez nyilván,
ez mint az élet minden területén, ez itt, sőt itt még talán hatványozottan is szerepelt. Hát az, hogy ha valaki csinált valamit, nyilván próbálta a saját rangját ezzel emelni, és nyilván volt olyan is, aki nem adta ki azt a kódot, amit csinál. De igazából ez csak addig volt érdekes, amíg megcsináltad. Szóval az, hogy ha te először csináltad meg, már az egy rangot adott. Szóval utána igazából nem nagyon volt értelme annak, hogy azt a kódot megtartsd magadnak, mert onnantól kezdve az nem volt érdekes. Azt te megcsináltad, azt mindenki tudta, hogy te csináltad először, és nyilván volt, aki megtartotta magának, de azért az nem volt az jellemző. Inkább akkor hihetek, hogy akkor csináltuk ennél jobbat. Hát az mindenképpen egy fantasztikus érzés volt, amikor az Amigát megvettük, hogy egy olyan gépen volt, ami a világon akkor egy csúcs technika volt. Szóval ahhoz képest, hogy ugye, hát azt nagyjából azért tudtuk, vagy sejtettük már egy gyerekként is, hogy azért a nyugati világ az egy kicsit máshogy működik, mint itt ez a keleti blokk. Voltak különbségek, sőt, amikor hát ugye először én kint jártam Bécsben, akkor már rögtön a határt, amikor átléptük, már ott látszott, hogy ez egy teljesen más világ. És az, hogy nekem lehet egy olyan gépem, ami abban a világban egy hozzám hasonló korú gépnek, már ez egy olyan fantasztikus érzés volt, hogy gyakorlatilag ugyanazt én is megtehetem, majdnem ugyanazt, ugye, mert az információk azért sokszor hiányoztak, de gyakorlatilag majdnem ugyanazok a lehetőségeim nekem is megvannak. Szóval ez egy kicsit így, az előttünk lévő generációk valahogy én úgy érzem, hogy egy kicsit így beletörődtek abba, hogy jó, hogy ott van ez a nyugati világ, de nekünk itt van ez, és akkor ezt kell szeretni, mert ez van. Nekünk ugye pont ebben az időben még, hát akkor még nem volt ez a rendszerváltás előtt voltunk még azért egy pár évvel, de már kezdtük érezni azt, hogy itt talán valami változás lesz, hogy valami elindult. Szóval ezek a gépek, meg ez, hogy ugye a nyugatról bejöttek azok a szoftverek, azok gyakorlatilag a szoftverek, azok már őket nem állította meg a vasfüggöny, mint az áruknak a nagy részét, azok gyakorlatilag ingyen beáramoltak. És ez már valahogy így elhozta az előszerét annak, hogy ez a változás lesz, és így fiatalként talán mi voltunk az első generáció, akiknek, hogy igényük is volt erre a változásra, hogy na, hát mi nem csak úgy voltunk vele, hogy na, ott van jó ez a nyugati világ, mi meg itt vagyunk, hanem hogy akkor legyen már itt is az. Miért ne lehetne ugyanaz, mint ott, hogy ott is bemegyek egy boltba, és akkor megveszek egy számítógépet, nem úgy, hogy most ki kell menni érte nyugatra. Miért ne lehetne itt is ugyanaz? Hát ugye ez a szín, ez igazából 2 fő platform volt, amennyire én tudom. Ugye kezdetben a Commodore 64-es, meg hát ugye a Plus 4, az nem tudom mennyire vált el, meg ugye volt az Amigás. Ezek az elég jól elkülönültek egymástól. Én a Commodore 64-es színben igazából nem is voltam, mert soha nekem nem is volt soha a Commodore 64-em. Az E-Spectrum volt az első gépem, azon viszont annyira ez nem volt jellemző a Spectrumon, nem is tudom, hogy abban az időben volt-e olyan komolyabb csapat, aki ilyen demókat csinált volna. Legalábbis én nem találkoztam vele. Ugye volt a Commodore 64, az Amiga, amik azért elég elkülönültek. A Commodore 64-ben én kimaradtam. Én már, ugye mivel elég korán volt Amigám, én az Amigásba cseppentem már bele, és ugye felesleges lett volna a Commodore színbe visszamenni, mert hát az mindenféleképpen technikailag tudásaim mindenképpen egy visszalépés lett volna. Úgyhogy az nekem úgy kimaradt. Így évekkel később volt az, hogy én először találkoztam Commodore 64 demókkal, vagy nekem évekkel később esett le, hogy hát a Commodore 64-en is voltak ilyenek. Addig így igazából nem nagyon voltam képbe Commodore 64-es szinte, vagy Commodore 64-es részével ennek a dolgok. Volt ez a Parádia Amiga tábor, ami kimondottan Amiga tábornak volt, és ott kizárólag amigások voltak. Annyi átfedés talán volt, hogy voltak olyanok, akik a Commodore 64 színből jöttek át az Amigába. Ugye amikor az Amiga elkezdett elterjedni, és akkor hozzájutottak Amigához, akkor ilyen átfedések voltak. De szerintem a partin, és úgy emlékszem, hogy a partikon azért ezek elég jól elkülönültek. Volt egy amigás parti, és akkor ott az Amiga demóról szólt, Amiga demo versenyek voltak, és az Amiga volt a központja az egésznek. Hát ez úgy nézett ki, hogy
valahol az erdő közepén volt egy ilyen kis tábor, ahol volt egy épület, meg volt egy kis rét, ahova felállítottak ilyen katonai sátrakat, és akkor hát én is például egy katonai sátorban aludtam, ott rendezkedtünk be, oda tettük be a gépeinket, ugye voltak, akik bevitték a főépületbe, és akkor ott csereberélgettek programokat. Volt egy olyan demo, amit ott parádon fejeztünk be. Ugye hát úgy fejlesztettünk, hogy mondtam, hogy mi az ország 3 sarkában laktunk, és így levelezés után tartottuk a kapcsolatot, és akkor megbeszéltük, hogy parádon találkozunk, oda vittük a gépünket, ott a sátorba felállítottuk, és akkor az utolsó simításokat, még az utolsó módosításokat, azokat ott megcsináltuk, hogy együtt már. Ugye azért kicsit hatékonyabban tudtunk hogy együttműködni. És akkor ott talán még ilyen demo verseny is volt, ahol bemutattuk, hogy mit csináltunk. Gyakorlatilag azt csináltuk, amit otthon. Ugye otthon is nekem arról szóltam az életem abban az időben, hogy reggel fölkeltem, amikor iskola volt, elmentem iskolába, amikor hazaértem, akkor a iskolatáskámat bevágtam a sarokba, és leültem a számítógépre, hogy házi feladatokat vagy tanulás, az nekem évekig ez úgy kimaradt az életemből. És hát ugye ebben a táborban is ugye ezt csináltuk, hogy reggel fölkeltünk, szerintem volt, aki még fogat sem mosott, vagy a mosakodás is elmaradt, és akkor ültek le a gép elé, és csereberégették a programokat, ment a programmásolás reggeltől estig, vagy éppen a beszélgetés, vagy információcsere, attól függ, hogy ki mit érdekelt. Hát nagyon sokan azért mentek oda, hogy programokat beszerezzenek, vagy barátokat, új kontaktokat találjanak, akikkel csereberégetnek, vagy információkat cserélnek. És akkor gyakorlatilag erről szólt az egész. Aztán ugye este volt azok a nagyfiúk már, akik, mert ugye azért a korosztály az úgy nézett ki, hogy hát ilyen 10 évesektől a 20 évesekig bezárólag, és ugye a nagyobbak azok elmentek este bulizni, akkor volt ott parádon valahol egy ilyen kis kocsmaszerű valahol, ahol hát ugye, mint minden bulinak, ugye elengedhetetlen kelléke az alkohol, és akkor ott reggelig buliztak. Aztán reggel, amikor kihozanodtak, vagy fölkeltek, akkor talán megint folyt a cserebere. Hát olyan 6-8-10 olyan amigás csapat volt, akik egyáltalán csináltak valamilyen demókat. De hát ez folyamatosan változott, mert volt, hogy alakultak csapatok, megszűntek, akkor a megszűntből összeálltak, másik csapatot alakítottak. És ilyen csapatonként is változó, hogy hány ember volt bent, mi is ugye 2 alapítottuk, akkor hamarosan 3-an lettünk, aztán utána csatlakoztak még többen, volt, hogy talán 10 is voltunk úgy összesen. Hát megsatszolni lehet, hogy ez mondjuk abból is lehet, hogy egy ilyen partikon hányan lehettünk. Hát nagyon ez így megsatszolni, de szerintem egy ilyen 100-as nagyságrendű volt azoknak, akik így rendszeresen így partikra jártak, találkoztak, kapcsolatot tartottak. Aztán nyilván volt egy csomó olyan ember, aki úgy lazában kapcsolódott ehhez a körhöz, hogy csinálta otthon a dolgát, programokat is csereberélt, de nem járt el ilyen partikra. Hát szerintem egy ilyen 100 körül lehetett azoknak a száma, akik ebbe így viszonylag konkrétan tervezésen benne voltak. Ugye a számítástechnika terjedésére annyira nem volt hatása, mert ugye ebbe a színben azok voltak bent, akik alapvetően érdeklődtek a számítástechnika iránt. Nem azért vették a számítógépet, hogy azt akármilyen hasznos dologra használják, hanem igazából csak talán azt tudom mondani, hogy ilyen hobbi miatt, vagy csak azért, mert érdekelte őket. Szerintem a számítástechnikának az elterjedése az teljesen más hajtotta. Azt, hogy az egész világ elkezdett mozdulni abba, hogy elkezdett digitalizálódni az egész világ, mert megteremtődött a lehetőség, a számítógépek egyre olcsóbbak lettek, és csomó szolgáltatás, csomó olyan dolog már számítógépen elérhető volt, ami addig nem. Csomó olyan előnyt adott, ami addig nem volt. És igazából a szín, ez ilyen azoknak az embereknek a játszótere volt, akik ilyen mai szóval egy geekek, akik a társadalomnak egy kis csoportja, de az még szerintem kevés lett volna ahhoz, hogy ez a társadalomban elterjedjen.
Szóval szerintem azt inkább más dolgok hajtották az, hogy most gyakorlatilag minden háztartásban van otthon majdnem számítógép, vagy egy tablet, vagy mindenkinek van mobiltelefonja. Ezt igazából a világszinten ilyen sokkal nagyobb erők mozgatták. Ez időszak ez abszolút meghatározó volt az életemre, gyakorlatilag meghatározza azt, hogy a mai napig mivel foglalkozok, hogy miből élek. Ott a 84-ben, 85-ben egy döntés volt, hogy én ezzel szeretnék foglalkozni, és gyakorlatilag azóta ezt csinálom. És szerencsésnek tartom magam, hogy olyan dolgokkal foglalkozhatom egész eddig életemben, ami érdekelt, amit szeretek csinálni. És ez úgy szerencsésnek tartom magam, hogy pont ebbe a korba születtem bele, amikor ez az otthoni számítástechnika is igazából megszületett és kezdett elterjedni.